Kedves barátaim, a szocialista frakció és a szocialista párt kezdeményezésére jött létre ez a konferencia, melynek címe a szegénység elleni küzdelem és a generációk együttműködése. Nagyon szépen köszönöm azoknak a civil szervezeteknek, akik elfogadták meghívásunkat és nagy létszámban itt vannak, hiszen 600 ember beléptetéséről gondoskodtunk 3/4-10-ig. Törekedni kéne arra, hogy ne legyen ekkora olló a gazdagok és szegények között. Törekedni kéne arra, hogy emberek és gyerekek ne éhezzenek, és erre azért volna lehetőség és volna elképzelés, hogy hogyan lehetne ezt megváltoztatni. We as European institutions are not allowed to force the member states to pick up the money and invest it right. The problems very often, like we have with the European Youth Guarantee or the European Social Fund, is that the member states don't use it in the right way or they don't use it. So money is there for the member states, but they have to get the programs in the right direction and to invest. That's, if they would do it, we were much brighter, much more success in fighting poverty and youth unemployment and exclusion. Thank you very much. Thank you.